Az utolsó pontot szerintem. Ja. Gránát meg Nem azt gyújtós mondja, hogy vagy kiérdezett a impact. meccs, bár lehet, hogy infantiba jobbak. Hát azért mondom, hogy azért ne kockáztassuk be. Mit tudom, B-t fogjuk meg, azt utána max visszamegyünk, nem? Popcorni azt úgy lőni nagyon meg koroná infantiba. Itt láttam tőlük. Már most úgy láttam most azért, hogy jobban lőttek adta el, nekik, jaj, igen. igen, azt néztem én is, hogy most azért, hogy volt egy kis próbaharc, azért nem Azért tudtam ne csak adjuk 3-at oda. előni az 5 helyet. 2-3 embert ismerek náluk, akik infantiba jobbak. Akkor az volt a baj, lehet, hogy a járműves dolog zavarta meg. Szaráma nem tudnak kiugrani, akkor ugye nincs mivel lelőni az ellenséget. Majd jönnek a Famassa meg az AEK. Ja, azaz. Az Famassa azért Lassan tölt. Warmongel azt jó tud. Lehet, hogy meglepődünk. Meg a ezen izére egy csont, ezek nem ezek. körön. Famas a szar, mert lassan tölt. Hát jó, de Hát az a Három gondolom az embert is AEK-kal is, kiszed. az AEK is lassan töltem. Mi? de az 31 golyós az AEK. Red Six, én a C előtt futok ki, nem? Famas meg 26. Hát ott lenne jó, Szar. igen, a C, Oké. mögött előtt valahol. És Tudod, a Hát 23 C meg. előtt ott a 5 postkapuknak. gyerekek. Az az Aces 3. Az is jó. 41 golyó vagy 46. 35. 36. Szergi, menj ki! Jó, Megyek. semmi. Jó, itt mész. Ők se fogják behúzni át. De ők már húzzák át. Amit ők is Már itt bekeresztül vannak B-nél, messze. figyelj, dobálj gránátot. De is senki nem maradott. Egy lejött B. Fönt Ó, toronyba, egyik toronyba. 15 HP. Egyet leszettem, aki ment patronyba. Leszettek. Megvan! Zászló húzóba. Toronyban vagy maradjon. hárman vannak Lelőttem, Erre rám. lelőttem, aki lelőtt. Gyere rám. Visszadobtam magam. Persze, mert nem volt izé. Na itt vagyok. Mert az üveget ki Fele kell egyre. törni előtte. Nem olyan gyerekek. Szét valaki húzza be? Küzdünk. Jönnek ő 3-on. Stalker. Megvan! Kintről jön egy. Megvan ide Visszamegyek áram. behúzni C-t, visszamegyek behúzni C-t. Oké. Szóljatok, a felmenjek. Meg vagyok. Szergi De még a pont születhetsz. nem megy, Én még a mindig toronyban látom. biztos vannak. Tiszta. Én be felmegyek a Toronyba, toronyba, igen. jó? Akkor figyelj, valaki van venni, izé, supporttal robbantsuk le a tornyot a picsába azt. Nem kell, itt vagyok. Jó. Ott mindenkit, még a saját. Pincsen. Megyek velük. Bocsi, abban húzz fel a pavikot. Vagy végre kovalszkodtál. Mondtam, leírtok mindenkit. Ketten jönnek le. Próbálj meg innen Lenk, kell lenk, foglalni a lenk. helyét. Én vagyok Jó. a A felé, nem? Megvannak. Sok. Oké. Egy megvan. Kettő megvan. Töltök. Kapsz mediket. Feküdj az 15 HP. Ah, Nehezen ment a bék. Szóljatok, Jó, ha ég elől, bármi figyelj, esik. Kovaszki, ég elől. Nézd már be, a toronyba vannak. Torony üres. Oldalas. Végre elment most. Üresek. Semmi nincs Stalker. Mert ez tök jó, amikor kicsit elmegy a VR. Lehet szárazok. látni. Jó, itt Itt lenne. mennek sokan. Havon se. Gyere, Gyere ki, Gyere. apavik, menj ki. Vagy Megyek, valaki megyek. menjen ki. Azaz már hárman vannak kint, minimap szerint. Jön egy gyalog. Headhunt. 2. Leszettek, kettőt leszettem, 4-en, 5-en vannak kint hóban, leszettek minket. Akkor a C-ről szülessetek vissza, akik a havon voltatok. Oké. Én Szörködöm. csak felétek nézek a pavik. Mi a helyzet kint? C? Célre C-re megyek. C, azaz, menjetek C-ről srácok, mert el fognak arra menni. Én is visszazárok. Kereszt! Mi az? Jó. Keresztapud az darál. Itt vannak, hárman vannak C előtt. 4-en, baszki. Ja, mert nem tört. Na mi van? Hallod, a C4-en jönnek. Atyavilág, mi volt ez a darálás? Egy spottolva. Keresztapud Második is darál. megy a második. Baszki, 3 élete van. Vigyázz, bejöttek a C létszázba. mögött. Létszázba C bejöttek. mögött egy. Vagy Toronyba kettő. kihaltam. 2. Leszettek minket. Célre éledek. Ott vannak kint, vigyázz.
Most jönnek befele. Egyik megvan. Elmenjek hára? Mennek be torony. Szép. Toronynál én is estem. Kint születnek, cémem. Ben vannak B toronyban. megy el, nagyon megy el B. Égnek. Elmegyek hára? Szóval csak ki, hogyha úgy van esetleg. Van még egy ember kint. Fönt Csak van egy ott a- ember. Hogy hívják fölött? Oké. Lépcsőházban van egy B. Ez hol volt? Megvan. Tudsz éleszteni? Persze. Meg ne haj. Itt fölöttem mennek el C-re. Fönt mennek el C-re. Megbolygassam őket állval. Menjünk hára, gyere. Mehettek a... Menj jobbra, én megyek balra. Mert lefeküdt az egyik. Látom. Jó, Szóval belőle kívülről ide a támadjuk sorokba. meg őket, nehogy ne tudjunk Sokan vannak elmenni kint. kívül, egy befeküdt Stalker pozíciójára, középen B-nél. Másik meg 2 fedezi. Jó, nem tudom ki van itt 2, Án maradjon itt. Ok. 2 is van, ha van. Spottoltam egyet. Ne fossatok, jövök. Megvan. Mindjárt meg össze. Egyet fotóztam még ott a sziklán. Egy. Ott van C-re. még, ja. Egyit rapom el, keresztül. Itt mögötted. Futi. Van mögöttem? Megy el B, Ősszel. gyerekek, mögöttünk megy el a zászló, baszki. Nem megy el, C. már rég elment B, milyen megy el B? C megye. B-t húzom, ha valaki tud rám születni. Semmi pánik. Körbenéz. Megy egy rád. Igen, előtt. Lent sokan, Aha. lent sokan. Toronyba. Szárazok. Szép. Elestem. Hátba kapom B-t, maradjál. Ok. C tele van alul. Hova lettél? 3 enemi még. Toronyba. Alsó szint. Mind a három elment előre, húzom le a zászlót. Mennek be B-re. Stalker, gyere ki a hóra. Úgyis erre fognak jönni. Van még egy a torony alatt. Egy megvan. Valakit futkározik. Jó, nincs pontjuk. Menjünk C-re. Rávillag. Hú, mennyi gránátot dobtok ide, basszus. C Egyel. Szép. Majd C alját nézzétek, CB megvan. alja. CB Á, alja. A folyosó. Az előbb ott voltak. Kis szobába. B, torony alja. Oké. Toronyba egy. Ja, Gerecs 7%-kal jön amúgy. A B felül. A hóban mi a helyzet? Mert senki nincs a havon. Vazó egyen B-ről. 2 jön B-ről, bazzom. Egy halt. 2 halt. Claymore-ozva van a torony. Dobáljatok majd be gránátot, ott elviszi a Claymore. Előttem. Szép. Kell a Szerintem móhoz. elment. Kire lőttök? Mi van itt? Mi Van van itt? még, Mi van van itt? még. Oh, oh. Én robbantottam vannak ki fenn. a falat, hogy lássak majd az árnát. Jönnek be fel a grán. Egy megvan. Szép. Megvannak. Kereszt a Stalker nézzék. Bent alulról jönnek, alulról. Oké. Jönnek be. Nem. A4. Megyek. Falat Lent látok, vannak számít, még közben torony elmennek. alatt. C-re vissza kéne zárni. 2 volt amúgy. Ez olyan poén volt, hogy befutottak és 3, vissza 4. alá. Keresztül tudtam elő. nem baj, nem megyek vissza, ugye? Jó, elvileg Hát megvan, most már oké. nem, most már meghaltam. Álljunk föl, mindenki ugyanoda, ahol megbeszéltük, jó? Ki Stalker kéne óvatosan menni, kimegyek, gyerekek, ha valaki meg... menjen ki a hóra. Várják, kidobok egy gránátot. Ott vagyok a palikmester. Oké. Ne állj elém. Ok. Lövök, hogyha jönnek, akkor. Itt vannak elől, figyelj, cél, vagy C-nél vannak, nézzük rájuk. Egyik már van. Hű, bazd meg, ez leszedett alul egy. ég. Leszettek? Ott Még van. egy. Lépcsőházról jönnek. Alul mennek. Nem tudtam letenni. Van még. Lent vannak, Leszettem őket. Hát, Lent egy azt befussak. jutottam. futnak be alul. Mi? Hallom őket. Ó, 3, 4, sokan Stalker vannak lent. nézzék körül. Az szép.
Hármat tudtam leszedni. Jó, szép, szép, szép. Jó Van még? Nincs. De vannak. Jó, 2 és 5. Jó, elvileg tisztálod is. Hát kicsit megborítottak minket azért az Ja. elején, nem? Hát mert nagyon elbíztuk magunkat. Én mondtam, hogy ők jók izébe. Ők Infantriba. igen, ügyesek. Jaj, Mindenki meg a helye? 180 0 leszünk. Még egy van. Kettő elől, fönt. Máignek is. Gyertek. Azaz. Hát igen, a 200 alá mentünk azért az... Nagyon gyengék vagytok. Na a végén még kidőltem a táromat. Azért megijedtem egy pillanatra, bazd meg. Amikor leszettek a Stalkerre minket, megleptek az egész banda szinte, 5-6-an De szép milyen átjöttek. szépen elmentek a habon, baszki. Egy kicsi stalker kis utánzós majom. Már mi? 24-öt. Problémád van.